Magyarországi és hazai fiatal kutatók, filozófusok és politológusok kerekasztal beszélgetésére került sor pénteken a Transit.ro kulturális térben Szigeti Attila szervezésében. A populizmus, posztfasizmus és biopolitika fogalma köré felépült beszélgetés a kortárs európai és globális politika populista irányzatainak okait és az ebből a narratívából kivezető megoldásokat kereste. A kerekasztal beszélgetésről Borbély András, a Szemfolyóirat munkatársa beszélt. Három kulcsfogalmat emeltünk ki a címben, a populizmust, a posztfasizmust és azt hiszem a biopolitika szerepelt harmadikként, illetve volt egy alcíme, ez így hangzik, ez egy ilyen összefoglaló cím, hogy autoriter kapitalizmus Közép-Kelet-Európában, és valóban arról a jelenségről próbálunk közösen gondolkodni, amit említettél, ezt nem mi találtuk ki, tehát ezt társadalom elemzők leírják, hogy nem csak Magyarországon, hanem hát azt lehet mondani, hogy világszinten van egyfajta tendencia, amely egyfajta visszarendeződés az autoriter politizálási stílusba, hogyha lehet ezt így mondani. És hát ami a baloldali populizmust illeti, nyilván itt ez a kérdés arra reflektál, hogy különféle magyarországi sajtóorgánumokon, illetve az itt résztvevő magyarországi meghívottaink is részvételével is lezajlott egy vita, több cikkből álló vita ezzel kapcsolatban. Nem hiszem, hogy tudnék egy mondatba válaszolni először is, hát azt próbáljuk majd tisztázni, hogy mi is az, hogy populizmus, honnan jön a kifejezés, ez egy stratégia, vagy ez egy sajátos tömeg, a tömegnek egy sajátos szubjektivitását képezi meg. Tehát, hogy először azt kellene tisztázni, hogy mi az, hogy populizmus, és annyit mondanék csak el, hogy amennyire én tudom, maga a fogalom az egy baloldali társadalom elméleti irányvonalban születik meg, és eredetileg ez nem feltétlenül egy pejoratív kifejezés volt, tehát ez valóban egyfajta a tömegek bevonását jelenti a politikába. Az, hogy most az, amit ma populizmusnak, vagy jobboldali populizmusnak nevezünk, ennek mi köze ehhez, azt majd reméljük, hogy a beszélgetés során ki fog derülni, de hát ez egy fogalomtisztázó, vagy közös gondolkodásról szóló beszélgetés, nem ex-katedra fogunk kijelenteni dolgokat. Az eseményen elsőként Kapernár Zsolt, a CEU doktorandusza fejtette ki véleményét a populizmus és illiberális demokráciák kortárs térnyeréséről, amelyet a neoliberális gazdasági rendszer agyas a tőke áramlásának felgyorsult ütemével, térnyerésével, politikai legitimitásával magyarázta. Őt Antal Attila, az ELTE egyetemi oktatója követte, aki az olasz filozófus Giorgio Agamben 1995-ben olaszul, majd 1998-ban angolul is megjelent Homo Sacer című könyvének alapján elemezte Magyarország Orbáni politikáját. A politológus szerint az Orbán-féle rezsim a kivételes politikai helyzeteket tette általánossá, és ezt egy félelemnyelvvel és az ősellenségképzés szimbolikus eszközeivel állandósította. A populizmus fogalma azonban nem volt mindig negatív konnotációi jelenség. Erről is beszélt Benke András irodalmár doktorandusz. A populizmus egyfajta gumifogalommal vált, amit meg szoktak említeni általában, és egy ilyen pejoratív értelmét szokták kidomborítani, hogy gyakorlatilag a manipulációnak lett a szinonimája, de hogy ennek igazából kicsit, ahogy András is mondta az előbb, kicsit hosszabb társadalom elméleti fogalomként, egy kicsit hosszabb élete van ennek, és most gyakorlatilag az utóbbi pár évben, ami a kritikai elméletek felől, főleg Magyarországon, egy kicsit felül próbálja írni, vagy újra próbálja kontextualizálni ezt a fogalmat. Van egy argentin társadalomtudósnak a könyve, aminek a populista ész a címe, ez egy Ernesto Laclau nevű figura, aki valami olyasmiről beszél, és akkor lehet, hogy innen lehetne leginkább megragadni, hogy a maga parlamentáris demokráciának, vagy a képviseleti demokráciának az alapműködése a populizmus. És most nagyon röviden, tényleg egy mondatban valami olyasmiről beszél, hogy az úgynevezett közösségi fogalmaink, népfogalmaink, nem tudom, kisebbségfogalmaink, ezek mind úgymond valamiféle üres jelölők, amik a különböző társadalmi, nagyon-nagyon széttagolt és szétdarabolt társadalmi igényeket valami
valamerre, valami eszenciába össze akarják fogni, és egy szóba összesűríteni, és gyakorlatilag ilyenként maga a populizmus, az magának a politikai diskurzusnak, vagy elbeszélésmódnak egy ilyen elengedhetetlen eleme. Egy másik kortárs politológiai fogalom, amely mai társadalmunkat meghatározza, a biopolitika jelensége. Ez a biopolitikai megközelítés talán azért lehetne szerencsésebb, mert hogy nem arról szól, hogy milyen politikai elvek mentén kapcsolódunk be a kormányzásba, hanem hogy a kormányzat, hogy zásba, hogy kerül bele az életnek a fogalma, ezt kifejtve, hogyan kerül bele a test, a biológiai meghatározottságaink, hogyan kerül bele a kormányzásba, és ennek az ellenőrzése mentén talán könnyebben lehetne elemezni a kortárs autoriter rendszereket. A kerekasztal beszélgetésnek várhatóan lesz majd folytatása is a transit.ru kulturális térben, további a kortárs társadalmat meghatározó témákban, párbeszédre sarkalva jobb és baloldali gondolkodókat és a szélesebb nagyközönséget is.